Roskadó félben van a ház, hámlik le a vakolat, s a szél egy darab födéllel már tudj Isten hol szalad. Javítsuk ki, mert ma holnap padlásról néz be az ég. Közbevágott Patópál úr, ráérünk arra még. Már egy másik videóban is beszéltem erről a gondolatról, amiről Petőfi is ír ebben a versben, amiből most csak egy versszakot idéztem. Ez az ráérünk arra még gondolat, ami azzal együtt, hogy szerintem ezt mindenki, hogyha tudatosan belegondol, akkor nagyon kevesen lehetnek olyanok, akik nem látják be, hogy tényleg ez egy rossz és nem jó hozzáállás az élethez. Mégis ennek ellenére én azt látom, hogy amikor ténylegesen döntésre kerül a sor, és amikor ténylegesen az élettel kapcsolatban meg kell hozni a döntéseket, akkor mégis, ha nem is tudatosan, de tudat alatt sokan vannak, akik ezt a fajta halogató taktikát választják, mert egyszerűbb azt gondolni, hogy majd az erőfeszítést azt majd jövőre is meg tudom tenni, most meg még egyszerűbb inkább pihenni, vagy nem tudom én. De néhány példát hadd mondjak, ami szerintem jól meg fogja tudni világítani, hogy szerintem miért rossz ez a hozzáállás, és miért fontos, hogy egyáltalán felismerd magadon azt, hogyha nem is tudatosan, de tudat alatt jellemző rád ez a fajta hozzáállás. Ez nyilván mindig az első lépés, hogy fel kell ismerni, hogy egyáltalán ez a helyzet veled, mert akkor lehet csak változtatni. Az első példa az olyan, amin nagyon sokat gondolkodtam, hogy elmondjam a videóban, mert igazából a családomra vonatkozik, de aztán úgy döntöttem, hogy elmondom, mert szerintem nagyon jól megvilágítja azt, amit mondani akarok nektek. Az én anyukám a világ életében nagyon szeretett volna utazni, külföldre. Például nagy álma volt, hogy Londonba eljusson és meg tudja nézni a Big Bent, meg egyéb nevezetességeket. De hát ugye amikor ő fiatal volt, amikor ő gyerekeket szült, én a 70-es évek második felében születtem, és aztán a 80-as években voltam gyerek, hát akkor egyszerűen nem nagyon volt lehetőség a rendszer miatt sem, meg az anyagi helyzet miatt sem külföldre utazni. Az igaz, hogy gyerekkorunkban nekem 2 testvérem van még, mindig minden évben legalább egy országon belüli nyaralásra elmentünk, és ezek nagyon fontos, nagyon jó családi emlékek voltak, azóta is ezek azok, amik így a gyerekkoromban leginkább megmaradtak, de külföldre nem tudtunk eljutni. Majd aztán, amikor a 90-es években már egyébként lehetett volna, akkor meg a 3 gyerek középiskolás, aztán majd főiskolás lett, ez olyan anyagi terhet rótt a családra, hogy szintén nem volt lehetőség, hogy a szüleim külföldre utazzanak, azóta is, vagy ezúton is köszönöm nekik, hogy meghozták ezeket az áldozatokat a gyerekeikért, hogy mind a 3 gyerekük egyetemet, illetve főiskolát végezhetett. És aztán ezek után, amikor a gyerekek kirepültek, nekem az öcsém 14 évvel fiatalabb, tehát ez elég sokára történt meg a szüleim életében, hogy mindhárom gyerekük kirepült, akkor meg szerintem úgy voltak vele, hogy most már csak néhány év van vissza a nyugdíjig, majd lesz lehetőség, meg idő a külföldi utazásra. És aztán végül is így is lett, amikor mindketten nyugdíjba mentek, akkor először csak így óvatosan Ausztriában, meg így a környező országokba befizették magukat ilyen buszos szervezett utakra, amiket nagyon élveztek, és aztán néhány év kellett ahhoz, hogy elhiggyék, hogy igen, és ők megvalósíthatják a régi nagy álmot, és elmehetnek Londonba is akár. És ekkor anyukám még nem volt 70 éves, amikor leszervezték. Már be volt fizetve, meg volt az utazás időpontja, amikor
amikor karácsony előtt egy nappal anyukám egyszer csak nem tudott megszólalni, és a mozgása is ilyen összeszedetlenné vált, és aztán néhány hónapnyi orvoshoz szaladgálás után kiderült, hogy agydaganata van, és néhány hónap alatt meg is halt, és nem jutott el soha Londonba. És az igaz, hogy ez a történet nem csak a halogatásról szól, vagy kisebb részben szól a halogatásról, és nagyobb részben inkább a gyermekekért való áldozatvállalásról, meg a körülményekről, meg egyebekről, de azért volt benne egy kevés halogatás is. De a lényeg, amit ezzel mondani akarok, hogy nem, rohadtul nem érünk rá a dolgokra, mert ha azt gondoljuk, hogy majd jövőre is járunk, lehet, hogy jövőre nem is leszünk már. Lehet, hogy nem csak az, hogy jövőre nem leszünk már olyan fizikai állapotban, hanem néhány hónap alatt az ember meghalhat. Teljesen váratlanul nem tudod kiszámítani, hogy mi fog veled történni. Vagy még 2 példát hadd mondjak az én saját életemből is. Én egész életemben akartam motorozni. Középiskolában egy Simpsonnal járkáltam is egy pár évet, de hát a nagy motor azért az nagyon más dolog. És 20 éves koromban el is kezdtem a nagymotoros jogosítvány megszerzését, a KRESZ vizsgáig el is jutottam, de aztán egyszerűen úgy alakult az anyagi helyzetem, meg az akkori életem, hogy így elsodort, ezt félbe kellett hagynom. És aztán utána meg a következő 25 évben is valahogy mindig volt valami más, valami így elmaradt. És aztán 43 évesen jöttem arra rá, hogy de basszus, meddig akarok ezzel várni? Ha motorozni akarok, akkor nem nagyon várhatok tovább. 50 éves vagy 60 éves korában az embernek már a fizikai állapota és a szellemi állapota, a reflexei se pozitív irányba változnak. Azzal együtt, hogy én igyekszem minden téren magamat jó állapotban tartani. 8 éve futunk a feleségemmel, én egész felnőtt életemben súlyzós, meg saját testsúlyos edzéseket végeztem legalább heti rendszerességgel, hogy valamilyen szinten karban tartsam magam. Sokat olvasok, próbálok szellemileg is frissen tartani magam, de azért eljön az az idő, amikor már így lefelé kezd majd az ember fizikailag és szellemileg is menni, és akkor már egyszerűen nem hiszem, hogy célszerű belevágni egy 200 kilós motor kezelésének a megtanulásába, de 43 évesen viszont azt éreztem, hogy még ez nem késő, és ha most nem, akkor mikor vágnék bele. És én is, és a feleségem is, aki alig fiatalabb nálam, ő is belevágott, és 42-43 évesen megszereztük a nagymotoros jogosítványt, a feleségemnek is megvan korlátlan kategória, mert igenis simán meg lehet tenni, de nagyon sokáig már nem halogathattam volna, mert attól tartottam, hogy elveszik annak a lehetősége, hogy ezt én megcsinálhassam, már pedig nem akartam kimaradni abból az élményből, amit a motorozás nyújt az elmúlt 5 évben. Nagyon sok élmény nyújtott, nagyon sokat tanultam belőle, nagyon sokat hozzátett ahhoz, hogy jobban érezzem magam a saját életemben. És ez egyébként 2 dolgot is, vagy 2 tanulságot is tartalmaz. Az egyik, hogy ugye hát a végtelenségig nem szabad halogatni semmit, mert elveszik a lehetőség, hogyha úgymond túl öreg leszel hozzá, vagy esetleg már nem is leszel. A másik meg, hogy esetleg amikor már azt gondolná az ember, hogy valamiről, hogy késő, akkor sem feltétlenül az, hanem igenis bele kell vágni, és meg lehet csinálni. A másik ilyen dolog az a görkorizás, ha már egyszer ez a csatorna tulajdonképpen legalábbis részben erről szólt, és ennek kapcsán jött létre. Én idén már 48 éves leszek, és ennek ellenére azt gondoltam, hogy igenis bele kell vágnom, és újra görkoriznom kell. Én 25-27 évvel ezelőtt a főiskola alatt néhány évet görkoriztam, és nagyon élveztem. Egyszerűen egy fizikailag is nagyon jól átmozgat az izomzatnak is, nagyon jót tesz szinte az egész testet, átmozgatja az izületeket is,
szellemileg is a reflexeket, a mozgáskoordinációt fejleszti, és ráadásul amikor görkorizol, és amikor tényleg benne van az ember a flow-ba, gurulsz, és csak arra figyelsz, hogy teszed a lábad, és milyen mozdulatokat csinálsz, és hogy siklasz, az egy olyan szintű kikapcsolódás, amit elég nehéz máshogy elérni. Ezért, ha még nem vágtál bele, akkor mindenképpen ajánlom, hogy mi a fenére várnál, itt az idő elkezdeni görkorizni. Szóval a lényeg, hogy 47 és fél évesen azt gondoltam, hogy basszus, mire várnék, hiszen emlékszem, hogy mennyire jó volt görkorizni, csak attól is valahogy így elsodort az élet, voltak fontosabb dolgok az elmúlt évtizedekben, és valahogy így nem került újra elő, és meg kiválasztottam hosszú utánajárás után a megfelelő gorkorikat, megvettem, és basszus, nagyon megértem, mert nagyon, nagyon sokat hozzátesz az életemhez, hogy amikor csak tehetem, akkor szánok rá időt arra, hogy guruljak. És hogy mi a tanulság? Hát természetesen az, hogy egyrészt, amit már más videókban is mondtam, hogy a saját életed jobbításáért te vagy a felelős. Sőt, gyakorlatilag nagyon más nem is érdekelt abban, hogy a te életed jobb legyen. Ezért nem érdemes arra várni, hogy majd valaki segít, majd valaki tesz a te érdekedben, mert ez nagyon ritkán fordul elő. Az, aki jobbíthatja a saját életét, az te magad vagy. És ezért neked kell felismerni, hogy mi az, amit már régóta szeretnél, és mindig csak halogattál, és igenis bele kell vágni, mert túl rövid az élet ahhoz, hogy azt gondoljuk, hogy ráérünk arra még később is. Mert egyszerűen elszáll a lehetősége, elszáll az ember fizikai, szellemi állapota, elszáll az élete, és a végén aztán meg ott állhat, hogy mennyi mindent szeretett volna, fiatal korában mennyi terve volt, és abból szinte semmi nem jött össze, mert mindig azt gondolta, hogy most még pihenek egy kicsit, aztán majd azt később. Úgyhogy nézd magadba, találd meg azokat a dolgokat, amik már régóta ott kísértenek, és ott motoszkálnak, és úgy érzed, hogy attól jobb lenne az életed, és kezdj el tenni érte a saját lehetőségeid szabta kereteken belül nyilván, ebből nem tud az ember kitörni, de kezdj el tenni érte most, mert különben elszalad az idő, és lehet, hogy végleg elveszik a lehetőség. Úgyhogy nem érünk rá, kezd el, és meglátod, jobb lesz az életed.